Jó. Árpádunk ezt a Volkswagen motoros Zsigulit hajtja, ami nagyon jó időeredményeket tud elérni, hogyha eszéné van. Ésszel nyomjuk egy nagyon jó tárpi. Mehetsz. Ebben a Zsiguliban is azért nagyon jól megnézzük. Kicsit furcsa, hogy ilyen nagyon jól kanyarodik. Hát ebben is van egy kevéske munka. Ilyen elektromos szervó van benne, mivel mindegyik japán, ez is. Igen, a motor pedig egy Volkswagenből került bele, de hogy minek, nem tudom. Hát szerintem ezért, hogy így lehessen vele szolomozni. Amit én nem tudok, mert hátsó kerékkel szerintem nem is lehet autózni. Vagy így kell. Igen, bekanyarodik Árpádunk abban a nagyon frankó kis betolatósba, és most majd elveszi az autó fölött az uralmát, mert akkora gázzal fog beleérkezni abba a megfordítóba, hogy elfogyott a levegő. Nagyon jó! Igen, ebben meg lehet fogni a moszkicsot! Ez az! Gyerünk, Árpád! Erről van itt szó! Igen, innen már semmi más nem jelzi, csak a benzinszemető, mert akkor kiegészülne a verseny. Igen, erről van szó! Nagyon jó nyomodás! Gyerjetek ki! A gumi nem számítottunk másikat! Nagyon jó, igen! Beáll Árpi! Az ideje mindig van jó! Ha egy kicsit jobban nyomta volna, akkor az első kereket nyomja be! Mehet! Na, ez megint csak egy Opel, egy GSI. Hát, ez egy kadett. Ez a... Ez kár volt kitalálni a német autógyártásnak, komolyan mondom. Bár volt egy fekete, ami az jó volt. Hú, az piszok jó volt. Azzal lehetett kavarni. Öcsém, arra buktak a csajok. Ez a szürkére még annyira nem, de majd alakul. Hoppá! Elrontotta sajnos. Hát nem igaz. Be van zsírolva az a kormány, vagy valami, mert elcsúszott elő rám. Hoppá, sikerült, jó. Hát igen, csak az a baj ilyenkor, hogy nagyon errefelé van az autónak a hátulja, nagyon rosszul meg kikanyarodni, mint ahogy láthatjuk is. Hoppá! Azt a hétszentségit! Úristen, mi történik itt? Hát, hú... Ilyen 106%-ot fogunk csinálni, tuti biztos. Körülbelül jó megy állni a kadett. Csak... Na itt van még egy Opel. Az Opresszónak az Opelje. Na ez még jó, ez jó, ez dízelem. Jó kis dízel Opel, világból kimegy. Igen, megfordult, versenyzőnk is jól vissza. Na, itt már nagyon lehetne nyomni neki, mert piszok ugyanaz az autó. Ha főleg, hogyha üzemanyagot adsz neki. A gázpedál, egy bója volt. Na mindjárt felkapjuk a babot. Nagyon prima. Hát dízel Opella kéne. Azt fogok is egyet venni. Biztos. Ez az, nyom neki! Nyomd azt a gázt, ne foglalkozz semmivel! Nyom neki! Mi van rajta a gázpedál? Na ezért jó, hogy én nem versenyzek. Ez az, és az időeredménye pedig... Azt hiszem, hogy Opel motor van benne. Mindjárt eszembe jut, hogy mi van benne. Meg a benne. Nagyon jó fel, gyere, nyomd neki, azért van rajta a gázpedál. Azaz,
Told velük persze! Gyere neki! Nagyon jól csinálod! Úgy? Egyen, kifordulunk keresztbe! Nem fordulunk. Ja. Most nagyon jó kört akar menni, mert nem visz senki. Majd szóljatok neki, hogyha nem tolatod be rendesen. Ha nem tolat be, most is kilőjön, hogy is lesz volna. Jön a füstös. Itt a két legyünk már megint. Átszázott valami. Nem. Igen, majd az öreg versenyző megmutatja, hogy hogy kell ezt csinálni. Hát nem így. Hát igen. A Hubi az nagyon jól nyomja a Trabanttal. Hát igen, láttunk már a jobb menetet is, mikor a turbo rajta volt. De hát azt tönkre baszta. Bocsánat, elnézést. Elmegyünk a szalomba, azt feszített futóműves Trabantot láthatunk. Azért az nem piskolta. Ezt János-Halmán gyártják különben. Nagyon jól tud hátrafelé menni, mert úgy van beállítva a futómű. Ez egy öreg szaki álligatja. Nagyon jó. Igen, neki megyünk. Így kell beállítani egy kéziféket, most láthatjuk. Hát igen, így nem. Nagyon jól jön visszafelé. Igen, injektoros lett ez a Trabant, mert amúgy nem volt jó. Most belemegy a szlalomba, hát igen, szlamozni nagyon jól tud. Tavaly majdnem el is vert, hát de nem, azért nem. Suzuki-ban nem lehet. Igen, jön visszafelé, hát ilyenkor már turbóba azért küzdjütek volna a kerekek, hát most nem történik semmi. Most csak egy ilyen alapállapotú versenyzést láthatunk, a fékek nagyon jól fognak az autón, műszaki állapota rendben van. Műszaki vizsgán át is ment, de hajóson, ahol szerintem ilyen fél megbízható a dolog. Nagyon jó lesz, Janikám. Erről a piros zsigulira azért azt el tudom mondani, hogy ez már látok egy-két dolgot. Hát a Jani ezt majd vágja. Csak ne idegesítsétek föl, mert hát ez fog történni. Hát a Jani az Feli, az olyan művészien kezeli ezt a zsigulit, hogy itt a versenyzők között nincs saja. A Jani az egy csúcs. Néha rá kell szólni, mert hát elmegy az eszem, úgy mind nekem, ahogy szokott. Hát tessék, nem is tud beállni. Nem baj, ne foglalkozz semmivel, Jani, nyomjad neki, mint az állat. Nyomjad, ne foglalkozz vele. Ne állj vissza, mi a francnak már annyi időt elpocsékoltál ott
Mennyi? Nyomd neki, hogy a Katikát akarom látni ott, hogy ott visszafordul. Ezt majd azért a nézőknek is ajánlom, hogy azt nézzék meg, hogy a Jánosunk hogy fordul vissza, mert az nem lesz piskóta. Ugyanolyan darázs, Most már olyan mérges, hogy nem látja az idektől. Azt elhihetitek, én láttam már mérgesen. Mikor föltépte a motorháztetőt, főnyitó nélkül. Vagy most? Ezt nézzétek meg. Ebből lesz 2 kanyar is, hogyha belendül. Nem! Nem, hogy annyi az versenyző! Egyszerűen megjön az eszem. Ennyi. Nézzétek meg, milyen szépen jön vissza az a Zsiguli. Azért ebben sok munka van. Hát még heggetni kell rajta, hogy kevesebb, de jó lesz. Hopp, egy labda is elment. Há, Janos, Limból megoldja a dolgokat. Majd most! De különben tök jó. Nem ilyen átalatított turbós izé. Gázom! Bocsánat. Bigyó veszített itt egy másodpercet, mert elváltotta az autót. Most mi lesz? Így kell viselkedni ilyenkor, csajokkal! Nem mondom meg! Mit csinálsz? Leventének mondani kell, hogy szerezzen egy kis alumíniumot és öntse be a diffiét. Mert csak a jobb oldala forog. Majd mondjuk neki. Arra kanyarodik! Majd mondom a Levinek, hogy kis alumíniumot kéne. Ilyet nem mondjál, ilyeneket jövőre látom. Gyere! Gyerünk, Picsi! Ennek a alumíniumot megérzi az óra. Gyerünk, tökös, ne gyerünk! Ne vársz a Leventét! Csinálj egy Komoly sziget! verseny! Gyerünk! Hey! Menjél neki vele! Tökös, gyerünk! Mondod, hogy szeretnél. Arra! Lehet! Gyerünk, mondod, hogy szeretnél. Állj! Állj meg! Akkor csinálsz ma még egyet, ugye?
György, még egyszer. Gyere. Gyöki mögé, gyere. Menj ki a szalagon kívülre! Janko, gyere már ide! A narancsárga-fekete Toyota Starletnek a tulajdonosa valószínű meg van magával elégedve. Reméljük megindult a lejtőn lefelé. Jó. Igen. Szerintem indulhat, úgyse fog jó időt lenni. Lehet. Most pedig narancsárga feketére festett Toyota Starletet látunk. Vackot, ezt fehérton gyártják. Ilyeneket fehérton szoktak csinálni. Ez az autó már megért egy mást. Most ilyen kis pályás slalomversenyen indult, de az országos bajnokságon is több kupát elhozott. Nem ezekkel a sofőrökkel, mert ezek bénák. De ez nagyon, ez egy nagyon jó autó. Én is szeretnék ilyet, de nem tudom. Még gondolkozom. Lehet, hogy egy kis pénzt kéne hozzá gyűjteni, és nem itt ücsörögni, hanem a vasárnapi munkámat végezni motorra a Mercedes Sprinterrel. Igen, na így kell beállítani egy kéziféket, tessék, fejértől be tudják állítani. Ez azóta olyan, ez nem állított senki semmit. Nézzék, hogy állt jön a szalomon. Nagyon jó. Igen, a Mészáros úr az így csinálja. Igen, nagyon jól elrajtol. A karburátorok hívó hangját hallhatjuk, most a fékhangját fogjuk hallani, de nincsen fékhang. Tehát nem akarja kockásra verni a klikkeket, mert ők jól képzett versenyzők, akik törketik és megnézik. Különben azok a vinyókat a hátul kipufogónál azért lógnak, mert egyikük elhagyta este. Gondolom megcsolt a barátnőjét, hogy valami megintézte. Kávé. A postás az így viszi át a babot, úgy, mint a levelet. Pikpak. Erről van szó. Úgy, hát nem tudja, hogy működik a kézifék, nem probléma. Nézzétek, meg percet se tudja, hogy kell berakni. Hát nem igaz. Mikor ez egy Toyota, hát ebben be lehet rakni így. Na, most egy kézifékes. Hát ennyit tud. Tökéletesen. Hát igen, a favorit versenyző azért az már lemente a körét. Ebben már többet nem tudnak ebben az autóval csinálni. Főleg postások. Igen, ez az. Hogy elgyűjtötte a babtartót? Tessék, postás. A kutyához is nem viszi el a levelet. Így van, bekanyarodik. Úgy, tol egy lükvercet, amit az előtt nem talált meg. Nagyon jó, 19-es alszámú. Igen, kaphatnak a klikkeket.
van a paradicsomban, itt tökéletes a harmónia, soha nem kellene nekünk memória. Balogh Donát! Donát! Akarsz el autózni? Meg lacsában is kéne van. Jobb lenne, mert csak szóra, jobb lenne. Ne vigyelj ilyet! Küldjetek! Egy picit gyere előre. Jó. Na, akkor egy jó elkezdjük. Opel Corzát, amiben egy 2000-es motor van. Hát, mit mondjak egy Opelról? Hát ez egy Opel. Két kipufogó van hátul. Abban le lehet, hogyha jó nagy gázt adsz, le lehet lökni a bóját. Bóját a bójáról lapnak. Igen. Megnézzük, hogy állították be a kéziféket mindjárt. Hát ezen is van egy kicsi. Hát majd szólok a szerviznek, hogy hát ez így kevés. Különben ezt az autót a fehér csíkok viszik előre, ami a közepén található, amit én is megpróbálkoztam a Suzuki-val, de hát ez felejtős. Az a fekete csíkok nem vitték előre. Az ötödik helyig vitték, hát ott meg a Hubi volt a turbós. Igen, ja, így kell kéziféke megfordulni, hát a Rudi az már öreg róka. Ő már elnyüstölt egy pár, nem gumit, hanem autót. Hát igen, tudja, hogy kell koptatni a gumit. Hát igen, ez az, autós boltos, na hát, autós boltos is versenyzik, na hát. Na igen, és most láthatjuk az ESZO feliratos rendszámmal mellátos Opel, nagyon kennyi neki, igen, lükvertettem a és mindjárt meglátjuk, hogy beér-e még máma, mert az idő eredmények ott látjuk ezt majd a fejedon szívül. Ez a mikrofon nem van. Nem tudom, ki van most? Nem az a baj! Nati! És akkor most dobjakat, akkor jó van. Az bűncesség! Szólok. Szólok! Oliver,
Szerezz egy pisztolyt, ezt őt házták. Oli, adjál már egy pisztot, hogy A Kovács Bigyó után. Valahogy úgy kész. de nem így. Hallott, Hova nem? Gyere már! Ebben aztán van minden. Olyan pici kerékcsavarai vannak, hogy szerintem ember ezt nem veszi le onnan. Hát van egy telefon a kezemben, látjátok? Tehát végül nincs is. Ja, mehet számkülönben, ezt mondom. Ebben jobb oldalt van a biztonsági koncúr, kérem. Elnézést, be kellene kötni. Bocsi. Nagyon jó, hát ez egy Mazda. Hú, hát ez olyan pici autó, hogy hát nem is tudok mit mondani. Nincs mit mondani, hát olyan kicsi. Ez pici. Ez Tokióban szerintem még nagynak is számít. Ha láttatok már japán kis teherautót? Hát abban én nem férek el, pedig nem vagyok egy nagy darab. Na. Japán az autót gyártani nem tud. A következő autón cseréljétek le a rajtszámot. Szerintem. Na csak jót akarok nektek. Na a Mazdán, hát azon se jó a kézifék, ennyi. Én nem is tudom, hogy lehet ezt egyszerűen ellenőrizni, hogy mindegyike kézifékhez nem kéne egyet. De milyen jó, ott nézzetek milyen jó szalomozik. Ennyi. Ezt hogyha elvész, egyenesen is elment volna a szalomba, az olyan kicsi. Amilyen kicsi, az autó olyan nagy a sofőr. Hoppá! Ez kétszer is beférne abba a beállóba. Nagyon jó. Én mindig is ilyen kis autót akartam. A boltban elbírnám vinni talisztán. Ez idő eredménye. A lányoknál a műköröm az előny vagy hátrány? Ajjaj, füvet is nyílunk. Nekem, mit csinálunk vele? Hova ásnak? Gyere hátrébb légy. Nagyon szarok a gyertek. Jó. Na annyi. Gyorsan neki. Hát azért hozzátenném, hogy ez az autó, ez semmi. Eltenni. Ebben minden át van alakítva. Ez a kapcsoló, mire van rajta más? Ez be kéne csövezni, aztán menne mindig. Ha olyan nehéz, hát ez egy orosz dolog. Régen még voltak. Abból csinálták a tengeralattjárót. Ja, azért rozsdásodik ennyire. Na, figyelj, hogy betolatok? Látjátok? Na így kell tolatni, így kell csinálni első futóművet. Azt azért hozzátenném, mert a futómű át van alakítva teljesen. Hát Németországban kint tanulta a gyerek, hogy kell csinálni futóművet. Meg az oroszoknál is volt, sajnos visszajött.
és feszülten figyelik a versenyzőt. Hát igen, ők ilyen nagy versenyzők. Úgy elver mindenkit, segítség. Nagyon jó, nagyon jó. Én arrébb állok, mert be fog kanyarodni. Nem lesz jó. Nézzétek, ó, a BMW 6 hengerben, hát igen. Ez nagyon, hát ez tartsa jó. Ez nem jó az autó. Levette, add le a B-telepen. Ebből nem lesz semmi. Na majd most nézzük, hogy beüt a BMW. Ez az, erről van szó. Majd jobb lehet neki. Hát igen, ilyen BMW-t vártam, mint a tagnétok rejtett, nagyon semmi. Ez az, mi a fantazom, hogy sikerült a ládat tényleg teljesen úgy pusztál, mint az állat. Ezt Kínába gyártották. Jó kis újra hasznosított gumi. Erről van szó. Hogy nyomja? Úgy legyomtam egy ilyet a bazalóban, amit a taxot. Ja, valami úgy járunk, amit a legény van. Hogy nyomja? Egy élmény látni az ilyet. Tönkretenni valamit, azt nem létezik. De megcsinálni, szikasztítni, azt már nem, tönkretenni, azt meg. Nyomja előttem, nem előni, légy, hogy haladjál, mert lukat csinálsz, tudod? Mit csináljak? Letikíjem a gumit, vagy mi legyen? Nem akar, előttem nem akar, én nem tudom. De nézzük, nyomod neki, semmi gond. Látom, húztatok szakán, de vagyok, és már több alakulni. Igen, hát én nem tudom csinálni. De jó, de szép, kicsit fordítsd meg, aztán utána még egyszer. A benzin után, nyomja el. Hogy szokok, erre, szememben, nagyon jó. Ez olyan. Vigyázzál Levente, tudod, ott van a sátor, az mindig veszélyben van. De mindjárt megvan ez is, a felni nem számít. Szerzünk másikat. Mindjárt megvan ez is. Felni nem számít a túloldal, szerzünk másikat. Hoppá, leállt, hoppá. Hát igen. Hoppá, leugrott egy vízlészedik, de nem baj, Levi. Ragad föl, szilóval vagy valami. Ó, ezeket már nagyon kéri a tegyenek. Jaj, vigyázzatok mögül el, én szíves. Jaj, itt találtál egy kis gumina, akkor megállnak. Levettél egy kis. Tudálok, itt, ez az Levi, kis csinál. Na megint a nem szóstán nem hallottam. Azt azért elmondanám, hogy női... Gumifüstöt még nem láttam. Még lányt gumifüstöltetni nem láttunk ám. És most ő először a Zsiguliba. Hát igen, apa megtanította otthon, hogy kell. Hát nem megy egyelőre. Na majd mindjárt berakja kettőbe, aztán... Figyeljetek el! Hopp, megugrott a Zsiguli! Hát a BMW motor az pörgeti. Mindjárt... A motor kezd, a faszán füstölt elő. Hoppá, üresbe volt. Hopp. Igen. Azaz, adjam neki. Lévi, padló. 2, 3. Ez az.
De hát apától tanult azért. Ez olyan. Leszebbültük. Gumipisztolytató. Nem kell ennyire forgatni. Ne állj ennyire a gázon. Milyen gumit vettetek erre? Jó Isten! Hoppá! Hadd kuszog a turba! Apa szólt, hogy apa kell hagyni. Hogy próbálják kavicsot a kopának? Hoppá! Menjél hűteni!